Szeretettel köszöntök mindenkit. Most már világosan látható az, hogy Oroszország győztes oldalra került. Ugye mi évek óta ezt mondjuk, hogy Oroszország győztesen fog kikerülni ebből a szörnyű és véres háborúból. Most már a Szaúd-Arábiában zajló tárgyalások megmutatták azt, és nyilván ez kellett az amerikai elnökválasztás, hogy Donald Trump lett az amerikai elnök, de ez most már mutatja, hogy Oroszország itt abszolút visszatért most már igazi nagyhatalomként a világ politikai térképre, és megerősödve főként politikailag, de majd látjuk, hogy még gazdaságilag és mindenféle szempontból megerősödve fog kikerülni ebből a véres háborúból. Most jött el az a pillanat, amikor végre meg kell mindenkinek azt érteni, hogy a Momentum ideológiai társai voltak azok, akik itt Európában, hogyha valaki nem akart az ukránok oldalára állni, akkor rögtön orosz ügynöknek, meg nem tudom minek titulálták. Most jött el az a pillanat, amikor végre a magyar érdekekről kellene beszélni, ezért én a héten többször föltettem azt a kérdést nyilvános felszólásaimban a parlamentben Orbán Viktornak, hogy hányszor ejtette ki Kárpátalja nevét akkor, amikor Ukrajnáról tárgyalt, akár Vladimir Putyinnal, akár Donald Trumpal. Nem válaszolt Orbán Viktor erre, illetve aztán a kormány nevében egy államtitkár válaszolt, aki a válaszában újra egyetlen egyszer nem mondta ki azt, hogy Kárpátalja minimum önrendelkezésről, ugye az autonómiájáról beszéljen, tehát ez a minimum, amit képviselnie kellene a kormánynak. 1991. december 1-én döntött Kárpátalja lakossága 90%-os részvétel mellett közel 80% azt mondta az embereknek, hogy autonómiát akar Kárpátaljának, ezen belül pedig 81% döntött arról, a megkérdezettek 81%-a döntött arról, hogy Beregszász központjával egy magyar autonóm körzetet, gyakorlatilag területi autonómiát kell a magyaroknak létrehozni. Ezt a legitim népszavazást sem mondja el Orbán Viktor sehol, sem amerikai, sem oroszországi tárgyalásain. Mi viszont ezt megtesszük, ugye ezt be is jelentettem a parlamentben, mivel a Fidesz erről elfeledkezik, és azt gondolom, hogy ez ugyanolyan hazaárulás lenne, mint amit Antal József elkövetett, amikor 5 nappal az ominózus népszavazást követően 1991. december 6-án aláírta azt az ukrán-magyar alapszerződést, ahol egy szót nem ejtenek a magyarok, illetve Kárpátalja önrendelkezéséről. Itt ugye a ruszinok, akik akkor még nagyon erős és a Szent Koronához hű tudattal rendelkeztek, szintén támogatták volna ezt az autonómiát. Ezt most fel kell vetni, ez nagyon fontos, hiszen Ukrajna státuszát is ez a 91-es népszavazás döntötte el. Így aztán, mivel ezt a kormány és a Fidesz nem teszi meg, ezért mi az amerikai, illetve az orosz nagykövetségekhez fordulunk, és eljuttatjuk az erről szóló követeléseinket, illetve felhívjuk a figyelmet a 91-es népszavazás döntéseire. Ezzel kapcsolatban fontos lehet az az interjú, amelyet a Russia Today készített velem egy héttel ezelőtt. Ugye ez az orosz állami televízió, amely globálisan fogható, tehát az egész világon fogható, kivéve ugye az Európai Unióban, ahol betiltották, ugye milyen jó ez a demokrácia, a szólásszabadság, ami itt az Európai Unióban van. Viszont én azt gondolom, hogy nem sokára ez is változni fog, a Russia Today-t is lehet majd mindenhol fogni, viszont a világ minden részén és Oroszországban is nagyon fontos állami televízió csatornáról beszélünk, ahol az ukrajnai háborúról kérdeztek, de természetesen beszéltem Kárpátaljáról, és beszéltem a referendumról, illetve a magyarok érdekeiről. Most ezt az interjút tekintsék meg. Fontos tudni, hogy itt még a végén jó utat kívánnak nekem Berlinbe, Németországba. Ugye ez még a vasárnapi Németország választások előtt készült ez az interjú, úgyhogy ezt azért úgy figyeljék, úgy tekintsék meg. Következzen akkor most tehát ez a bizonyos interjú. László Toroczkai, Hungarian politician, leader of the political party Our Homeland movement, joins me now to really try and make sense of everything that's been happening and, of course, give us a perspective what's going through the minds of those bureaucrats in Brussels. I mean, starting off, obviously, with Robert Fico's comments, the idea that the EU sponsoring and helping to finance the war has actually weakened the bloc. Do you agree? Yes, I agree with this because Igen, egyetértek ezzel, mert Ficónak igaza van. Ha a német technológia és a hatalmas orosz erőforrások egyesülnének, Európa a világ legerősebb egysége lehetne.
Az orosz ellenes szankciók pedig az Európai Uniót sújtják leginkább. Tehát olyan, mintha az Európai Unió önmagát akarná elpusztítani. It is like the European Union would like to destroy itself. What did you make of it that the EU was not invited to the talks in Saudi Arabia? It's normal because Ez érthető, mert Brüsszel már nem az európai embereket képviseli. Az Európai Unió most gyenge. Számomra egyértelmű, hogy az Amerikai Egyesült Államoknak és Oroszországnak véget kell vetnie ennek a tragikus háborúnak. Donald Trump és Vladimir Putyin pedig történelmi személyiségek. De Zelenszky csak egy bábú, csak egy komikus. Én bízom bennük, én bízom Trumpban és Putyinban. És biztos vagyok benne, hogy képesek lesznek egy előnyös békét előkészíteni. És ez nekünk, magyaroknak nagyon fontos, mivel Magyarország különleges helyzetben van, mert Ukrajna a szomszédunk, és Ukrajnában, Kárpátalján nagyon erős magyar közösség él. 1991-ben volt egy népszavazás Ukrajnában, és ez a népszavazás autonómiát adott Kárpátaljának és a magyaroknak. Most itt az ideje, hogy érvényt szerezzünk ennek a népszavazásnak, és meg kell adnunk a jogokat a kárpátaljai magyar kisebbségnek Ukrajnában. And we must give the rights to the Hungarian minority in Transcarpathia in Ukraine. You know, just continuing on that meeting in Saudi Arabia, so the EU wasn't there, but a number of leaders had their own meeting in Paris. They had two meetings, because the first one, apparently, they couldn't agree on anything. When you compare those two, does it in any way speak to you about the difference of priorities, the difference in politics of the two sides? It's very simple. For me it's very simple because Számomra ez nagyon egyszerű, mert hogyha béke van Ukrajnában, akkor nincs szükségünk orosz ellenes szankciókra, és ezeket a szankciókat fel lehet oldani, és a világ ismét normális lesz. Együtt kell működnünk egymással. The world will be again normal. We must cooperate with each other. You know, it's interesting because when Marco Rubio, the US Secretary of State, said, yes, sanctions might be lifted, the EU then came out and said, even if the US lifts them, the EU is going to keep the sanctions in place. Is Brussels capable of having an independent policy of Washington? As I told you, Brussels no longer represents the people of Europe. Mint mondtam, Brüsszel már nem az európai embereket képviseli. Az Európai Unióban pedig gyorsan változik a politikai helyzet. Úgy gondolom tehát, hogy Brüsszelnek követnie kell mindezeket a változásokat, vagy ha nem lesz képes változtatni a politikáján, az európai emberek a következő választásokon le fogják cserélni az Európai Parlamentet. Will change the European Parliament in the next election. You know, it's very interesting because you speak and you very rationally say, you know, that the governments are not in touch with the people. We see protests on the street complaining about the rising costs, the cost of living crisis. We see the deindustrialization in Germany. And yet then the EU is talking about spending another 700 billion euros on Kiev and also boosting its defences. Where does it get that money? And can the bloc survive financially if it continues down this path that it's on now? You know that Brussels is run by lunatics. Brüsszelt őrültek vezetik, ez egy őrület. Ahogy már mondtam, az Európai Unió önmagát pusztítja el. Európa népei pedig egyre szegényebbek, és ezért vagyok biztos abban, hogy ha Brüsszel nem változtat a politikáján, az emberek az utcára fognak menni. Az emberek tiltakozni fognak, elmennek, és a jelenlegi vezetés ellen fognak majd szavazni. Európában pedig megváltozik a politikai helyzet. A miénkhez hasonló pártok Európában egyre erősebbek lesznek, mi is egyre erősebbek vagyunk. Ezért mondom, hogy a politikai helyzet gyorsan változik az Európai Unióban. So this is why I say that the political situation is rapidly changing in the European Union.
Well, it's true that the political landscape is changing. When you look at the parliamentary elections, we saw the, quote, far right, as people like to call it, gain a lot of popularity. Germany on Sunday obviously has its elections. Do you think that we might see some changes there? Of course. For example, I'm going to go to Germany. Természetesen. A következő napokban például Németországba utazom, mert az AfD a testvérpártunk. A legutóbbi választások után létrehoztuk saját képviselőcsoportunkat az Európai Parlamentben. Ez ismét az Európai Unióban végbemenő változások jele. Biztos vagyok benne, hogy az AfD, a testvérpártunk a lehető leghamarabb meg tudja majd nyerni a németországi választásokat. Talán nem most vasárnap, de a lehető leghamarabb be fog következni. Láthatják majd, hogy az Európai Unió gyorsan fog változni. As soon as possible, and you will see that the European Union will change rapidly and fast. You know, I think one of the reasons that the AfD has grown in popularity is because obviously their lives have worsened over the last 3 years. And one of the reasons, many say, because European countries cut themselves off from cheaper Russian energy. Do you see a point in the history in the future, rather, where Russian oil and gas is flowing into European nations again on a full scale? Of course. You know, first of all, this is a question of economy, but természetesen. Ez mindenek előtt gazdasági kérdés, de számomra nagyon fontos az a tény is, hogy Oroszország mindig is Európa része volt. Oroszország Európához tartozik, és természetesen együtt kell működnünk Oroszországgal. Oroszországnak pedig együtt kell működnie az Európai Unióval, az európai államokkal. És ez a német nép akarata is. Ez az oka annak, hogy az AfD egyre erősebb. This is why the AfD is stronger and stronger. I'd also like to just return to Ukraine because, you know, I think for a lot of people, they feel that this is a roadblock, and once the conflict is resolved, then we can move forward and start resolving some of those other issues, like you say, sanctions or Russian oil and gas. I mean, Ukraine has been given an awful lot of money by its sponsors, that's both the EU and the US. Trump coming out and saying not all of that money is accounted for. What do you make of that allegation? Did you expect anything different? I hope so. I hope so. The situation will change by Donald Trump, because remélem is, hogy a helyzet Donald Trumpnak köszönhetően megváltozik, mert Donald Trump teljesen más politikát folytat. Az Amerikai Egyesült Államok nem lesz képes továbbvinni Joe Biden politikáját, és ez az amerikai politika hatással lesz majd az európai politikára is. Ezért remélem, hogy a helyzet változni fog. From the American politics, so this is why I hope so. The situation will change. How difficult is it being a nation like Hungary, like Slovakia at the moment, when all these years you're saying we need to talk, we want peace, but of course you're just shouted down? You know, Hungary, Slovakia, or other Central European countries. Tudja, Magyarország, Szlovákia vagy más közép-európai országok kis országok, és természetesen követnünk kell a brüsszeli politikát, hiszen az Európai Unióhoz tartozunk, de független nemzetek vagyunk. Ezért kezdtünk el együttműködni egymással. Egyre több és egyre jobb politikai kapcsolat van nemzeteink, országaink között. Szeretnénk együtt harcolni az érdekeinkért. Szeretnénk egyesíteni a politikai erőinket. We would like to unite our forces, political forces. László Toroczkai, Hungarian politician, leader of the political party Our Homeland Movement. I wish you safe travels to Berlin. We're definitely living in historic times, that is for sure. It's quite a time to be on the sidelines observing all of this. Thank you very much for your time today, sir. Köszönöm szépen.